1996 óta létezik a Géza Kék az Ég, mint fogalom és zenekar. Az azt jelenti, hogy idén leszünk 19 évesek. Ketten kezdtük el a gimnáziumba, és ketten írjuk a dalokat a mai napig. Elkezdődik az egész egy ilyen hunglish nyelven, egy ilyen halandzsa angolon. Aztán, hogy viszonylag vállalható legyen a Géza készít angol szöveget, és a célja tulajdonképpen az, hogy magyarul énekeljen. Mikor leülök egy szál gitárok, nem gitártémákat írok, hanem dalokat egyből, csak még nincs szövege, csak ilyen dallam a fejembe. És ehhez próbálom hozzárakni a vagy angol, vagy magyar szöveget. Rotációban nem kerültünk be, de a Petőfi játszott. A melyik műsorban? Vadon a című műsor, ami nem tudom, hogy van-e még. Küldött az Artisius egy 764 forintos csekket. Úgyhogy hát, gyanítom, hogy azért, mert lejátszott a Petőfi, legalábbis remélem. De hogy fizess be. És az... Csúnyán megtartottad. Ja, azt elsinkófáltad. I wanna break it some days. Never get to make your home way. Tolnán aggatták ránk ezt a... mi voltunk a Tolnai Lennon McCartney, ott a helyi zenészklubba. Lényegében azért, mert eléggé elütöttünk az ottani bevett zenés struktúráktól. Ez a pécsi Beatles, ez azért ez így enyhe túlzás, de köszönjük a pletyka elterjesztőjének. Japánban egy podcasten is, hogy mondják? Szerepeltünk, és akkor rá is kérdeztem, hogy mi ez az egész, hát tök jó a zenétek, mit akartok ti? Japánban nyitottak.